Szóval, Farkasdi József vagyok, 18 éves, ma 2024. június 2-a van, és augusztus 13-án leszek 19. A szóbeli érettségik előtt állok, fél hét, és mehetek egy emelt biológia és egy emelt kémia szóbelire. Nem adtam be semmilyen egyetemre a jelentkezésemet, pedig Pécsre orvosira eddig az írásbeli eredményem alapján felvennének. Más a cél. Azon kívül erőemelő vagyok, most is a kondi előtt állok. Kocsiból veszem fel ezt a videót, mert még otthon élek. És igazából egy éven van. Megpróbálom elérni a saját céljaimat. Lehet, hogy kicsit túl sok YouTube-ot néztem, túl sok Andrew Tate volt. De igenis el fogok indítani hamarosan egy vállalkozást. Most salesesként dolgozok, tehát gyakorlatilag cold call-okat csinálok egy weboldal készítő és fotós vállalkozásnak. Vége az érettséginek, vége a banketnek, valószínűleg költözök fel Budapestre. Csak saját pénzen. Én nem fogok a szüleim pénzzel lógni, főleg így, hogy nem mentem el egyetemre egyből, hanem saját hülyeségemet üldözöm. És igazából ez az egész YouTube csatorna erre lenne egy platform, hogy dokumentáljam azt, hogy sikerül ez, hogy feljutok Pestre, egyedül élek egy évet, elindítom a vállalkozást, és reméljük meggazdagodok. Reméljük ez egy ilyen Imán Gazi féle edit lesz majd, ahol kijövünk a kis Toyotából, átülünk a Porsche-ba, és beszéljünk, hogy milyen jó volt ez a pár év, de igazából ez most nem olyan jó. Mindent beáldoztam, amit kellett. Ha van egy hatalmas célod, amiért minden nap dolgozol, akkor csak azon fog kattogni az agyad. És így vagyok ezzel én is. Edzés, tanulás, és most már a tanulást átrakjuk a valóságba, és megnézzük, hogy mit tudok végrehajtani. Úgyhogy ezt fogom dokumentálni. El kell érni a céljaimat. Ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag szabaddá válni. Én nem azért keresek pénzt, hogy 10 milliárd forintom legyen, sose gondoltam ilyet. Én annyi pénzt akarok keresni, hogy ne kelljen 65 éves koromig 8-4-ig dolgozni. Egy családomra tudjak fókuszálni, hogy boldog legyek. És ehhez bármennyit kell dolgozni, megteszem. Én jelenleg 100%-ban elhiszem azt, hogy képes vagyok ezt megcsinálni. Nem biztos, hogy egy éven belül, de egy éven belül kell nekem eredményt felmutatni. És meglátjuk. Azt nem tudom, hogy még mi lesz a videóban, azt közöm sincs, hogy lesz. Most ahol erőemelek, nincs is felszerelésem, basszus, hát mi az a videó állvány itt, amit az autóból csináltam a telefonomnak, nem tudom, borzasztó, de talán majd, hogyha Pestre megyek, erőemelő, gymbe járok, akkor jobb felvételeket tudok csinálni, saját házba lakok ott is, úgyhogy meglátjuk mi lesz ebből. Lesz, ami lesz. Akinek nincs célja az életben, akinek nincs valami, amiért fel kell reggel, és megdolgozik, és küzd azért, annak mi van az életében? Én küzdeni fogok a saját céljaim, mert akármibe is kerül. Foglaljuk össze röviden, hogy mi a helyzet. Lényegében pár nap, és ugye online lehet egyéni vállalkozóval válni. Indíthattam volna BT-t vagy KFT-t is, egyelőre nem érdemes. Illetve most már kezdenek kapcsolatok is kialakulni, úgyhogy lehet, hogy majd lesz egy társ, akivel talán majd KFT-t indíthatunk, és akkor sok pénzt kereshetünk, ez a cél, de az biztos, hogy egyéni vállalkozó leszek. Valószínűleg most rögtön még nem, de majd egy könyvelővel is beszélnem kell, hogy legyen az adózás, stb. Ezekről amúgy fingom nincs, meg hogyha majd sikerül mondjuk egy külföldi klienst is bevonzanom, akkor hogy fog szerződést írni, hogy fog kifizetni. Úgyhogy
még van egy-két dolog, amit nem nagyon tudok, de biztos, hogy el kell indulni. És mit fog csinálni? Mivel fog pénzt keresni? Szóval amire valószínűleg rá fog fókuszálni, az a Google Ads, Facebook Ads, két legfőbb, amivel foglalkoznak a hirdetők, és TikTok Ads. Valószínűleg ezzel kezdem, ugyanis hát most ez a trendi. Ez a trendi, nagyon sokan pörgetik a TikTokot, nagyon sok pénzszerzési lehetőséget látok benne, nagyon nagy potenciált látok benne, hogy esetleg a klienseknek ott sikerül a legtöbb eredményt hozni, vagy a társaknak, nem tudom, nevezzük klienseknek, mert én úgy szeretnék majd dolgozni, hogy lesz egy havi retainer, amit kifizetnek minden hónap elején. Ez nem lesz nagy összeg még. És a másik része a dolognak az a teljesítmény alapú fizetés lesz, ami azt jelenti, hogy kifizetik minden hónapban azt a kis biztonsági pénzt, meg azt a kis fix pénzt, és utána mondjuk, hogyha én növelem a Return on Ad spendjét, tehát ROAS, így szoktam mondani a vízből, azt növelem, akkor abból 1%-ot kapok. És így az ég a limit. Mi azt jelenti, hogy ha majd belejövök ebbe a dologba, akkor igazából minél nagyobb és minél nagyobb cégeket kell megtalálni, tehát lehet, hogy elkom bizniszeket, amiknek ugye nagy a bevételük minden hónapban, mert valami B2C terméket adnak el, tehát business-től vásárolnak, nem pedig B2B, tehát mondjuk egy szolgáltatást, mint amit én fogok keresni, egy business-től businessnek szolgáltatást adnak el. Nem biztos, hogy akkora nagy bevétel, akkora reklámköltséggel lehet gazdálkodni, és akkora bevételt is el lehet érni a reklámokból, tehát ezt még ki kell találni, hogy kinek kell reklámozni, de először is az biztos, hogy ráfekszek a TikTok reklámokra. Erről majd meg lehet csinálni egy videót, hogy ez hogy fog működni. Lesz egy-két, például akinek dolgozok most salesmanként, annak is neki is van egy másik vállalkozása, ami viszont termékek értékesítésével foglalkozik, tehát azt tudnám reklámozni, úgyhogy az biztos, hogy tapasztalatot szerezni, ezt könnyen tudok. És azt mondta, hogy neki van még több mint 5 embere, akinek szüksége lenne TikTok hirdetésre, úgyhogy ha majd belejövök, akkor jól hangzik, reméljük, hogy pénzt is tudok ebből keresni. És ezt továbbra is én ezt már a munkatársamnak is hangsúlyoztam, akivel együtt dolgozok, hogy ez jó, oké. De én egy idő után, amit akarok, az egy csapatot, az, hogy fölépítsék egy csapatot. Mert nekem véges az, hogy mennyit tudok majd reklámozni, meddig tudok növekedni. Oké, sok profit, mert mindent én csinálok majd, de baszki. Lesz még több munka, fölveszek egy embert, aki tudja hirdetéseket csinálni, vagy nem biztos, hogy hirdetéseket, akár outreach-et is tud csinálni. Az a lényeg, hogy nekem arra kell fókuszálnom majd csak, hogy több pénzt keressünk, több vevő legyen, jobb vevők legyenek, és magát a szolgáltatást azt már nem én szeretném egy idő után megcsinálni, és így a növekedés lehetősége végtelen. Úgyhogy egyelőre ez a terv, és majd meglátjuk, hogy onnan hogy fog alakulni. Először is csinálom a sales munkát, tehát cold outreach, stb. Egészen a vásárlásig követtem az embereket, és utána már a szolgáltatást azt a munkatársam végzi el. Ezzel tudok egy kis pénzt keresni, sőt közben külföldről is kerestek, hogy esetleg tudnék ott is outreach-et csinálni, vagy outreach-elni, ami meg dollárban lenne a fizetés, szóval majd meglátjuk, de közben pedig a hétvége felé mindenhogyan megpróbálom elindítani ezt a saját bizniszt, elkezdeni a TikTok reklámokat, egyéni vállalkozóba válni, úgyhogy onnantól bármi lehet, úgyhogy beszélhetnék még a mentalitásról, beszélhetnék sok mindenről, de először ezt szerintem alá kell támasztani munkával. Csinálnod kell azokat a dolgokat, amiket nem akarsz.
És bármilyen hülyeségnek is hangzik, jelenleg nekem az az, hogy leüljek és biosztanuljak a szóbelire, mert egyszerűen már nem érdekel. Vagy jó lett az érettség is. Baszik, komolyan leszarom a szóbelit, csak túl akarok lenni rajta, de muszáj átnézni. És urára nem akarom, mert lenne jobb dolgom. Ezzel akarok foglalkozni, amiről beszélek. Mégis elvész az időm. Viszont ott ülök és végig kell gondolnom. Oké, amit most igazán nem akarsz csinálni, az ez. Szóval ezt kell csinálnod. Ebből lesz a fejlődés a kitartásból. És vége ennek a szarnak, onnantól baszki, dolgozhatok 24 órát is a vállalkozásom. Megnézzük, hogy feljutok-e Pestre. És élem az álmot.